és felkészül Rácz Alexandra. K. László Szilvia, dühös vagyok. Nem értem a felnőtteket. Azt hiszik, hogy minden gyerek egyfolytában elégedett. És dühös csak egy felnőtt lehet. Pedig van, hogy apuk, anyuk leszívnak, bár nincs igazuk, megtehetik ők a nagyok, és csodálják, hogy dühös vagyok. Dühös vagyok, dühös vagyok. Igenis, hogy dühös vagyok. Van úgy, hogy az iskolában nem sikerül, amit vártam. El sem értik meg a nagyok, és csodálják, hogy dühös vagyok. Dühös vagyok, dühös vagyok. Igenis, hogy dühös vagyok. Miért nehéz értenetek? Azért, mert az embergyerek még nem mindig elégedett. Ezer mondja baja lehet. Ne szidjatok, figyeljetek! Előzöm én a mérgemet, előzöm én elkergetem, Nancy földet tessék velem. Rácz Alexandra is